Nem vagyok olyan, hogy magamnak akarom megtartani a dolgokat. Megosztom, javaslat, vélemény. Igaz, néha észreveszem, hogy türelmetlenebb vagyok. Észreveszem, hogy miért nem csináljuk meg ezt. Ráérünk. Mondom, talán ilyenkor is mondom viccesen, hogy gyerekek, nem tudjuk, hogy még mennyi idő van vissza az életünkből. Szeretném, ha minden rendben lenne körülöttünk. Szóval azért lásd be, ha nem fideszes kormányzat lenne, akkor nem lenne ennyi. Először azt hadd kérdezzem meg, hogy a politika közelébe hogyan kerültél? Politika. Talán az indiktatásom miatt is én akkor még a mikorosztályunk a 70-es évek, 80-as évek az egy közösség volt. Utána jött a Gyurcsány. Ott ugye volt a Gyurcsány jelölt, meg a Kis Péter volt. Soha nem felejtem el, ugye először a frakció mondta azt, hogy akkor váltani kell. Oda került a kongresszus elé, hogy Kis Péter vagy Gyurcsány Ferenc. Gyurcsány Ferencet 92-től ismerem, akkor már járta a megyéket, akkor találkoztam vele, egy tehetséges vállalkozó volt. Közben mégis ebbe a ciklusba kellett átélned a pártodnak a válságát is, legalábbis országos szinten. Ezt hogy élted meg? Ez egy nehéz időszak volt, de ez egy örök élmény maradt nekem. Én ott vagyok az alakuló frakcióülésen Összödön. Így ültem, ott ültek 3-an, én a második sorba. Összödi beszéd. Ugye akkor is úgy meglepetés erejével hatott a képviselőknek, hogy hazudtunk. Nem mondtuk meg, ami rosszul esett az ott lévőknek, hogy hazudtunk. Nem mondtuk meg az igazat még nektek sem, mint képviselőknek. Sok szeretettel köszöntöm a Zalaegerszeg Podcast 3. adásának nézőit. A mai vendégem Kiss Ferenc, Zalaegerszegért díjas helyi politikus. Azért hívtam meg Ferit, talán tegeződhetünk, hiszen a nézők is jól tudják, hogy jó viszonyban vagyunk és együtt dolgozunk a városért. Most azért hívtam meg Kiss Ferenc képviselő urat, mert egyrészt 4 évszázadon keresztül volt önkormányzati képviselő, volt parlamenti képviselő is, azonban köztudottan mi más-más politikai oldalon állunk. Ennek a mai beszélgetésnek leginkább az a célja, hogy megmutassuk, hogy bár országosan nagyon nagy feszültség és szakadék van az egyes politikai oldalak és sok politikus között, de mi itt Zalaegerszegen ezt soha nem követtük. Nálunk nem volt ilyen gyakorlat, nem volt negatív kampány, nem volt személyeskedés, és szeretnénk azt itt helyben is megmutatni, hogy igenis lehet úgy együtt dolgozni a városért, hogy bár más gondolunk a világról, és más út van, amin el szeretnénk jutni a célig, hiszen nyilván egy baloldali politikus is más gondol, egy jobboldali politikus is más gondol, de a lényeg, hogy a cél maga Zalaegerszeg, az állandó. Egyikünk se feltételezte soha a másikról, hogy ő nem jót akar Zalaegerszegnek. Csak éppen az az út, amin keresztül oda eljutottunk, azt esetleg másképpen gondoljuk. És ezzel talán egy kicsit példát is mutathatunk, hogy ha országosan nem is, de egyes településeken, és különösen a mi közösségünkben, Zalaegerszegen igenis lehet együttműködni, igenis lehet normálisan, emberi módra beszélgetni, igenis meg lehet adni egymásnak a tiszteletet, és ennek mentén dolgozni a városért. Azt gondolom, hogy talán Kiss Ferenc képviselő volt, senkinek nem kell külön bemutatni, de azért fogunk beszélgetni az életéről, a családjáról, a végzettségéről, a különböző ciklusokról, az ott elvégzett munkájáról, de amikor felmerült bennem, hogy kit is hívjak meg, akkor nem volt számomra kérdés, hogy ő az első ilyen vendégem, hiszen egyrészt maga az, hogy 4 évszázadon keresztül volt képviselő a testületben, másrészt az ő munkája és ismertsége, harmadik részt pedig az, hogy ő volt a helyi baloldal legikonikusabb alakja, hiszen a helyi MSZP szervezet vezetője, képviselő, országgyűlési képviselő, ez mind-mind azt mutatja, hogy valóban azon a politikai oldalon talán ő tette le a legtöbbet az elmúlt évtizedekben. És akkor innentől a nézőktől át jövök ide hozzád, és veled kezdünk el beszélgetni, hiszen a közélet, a politika, a magánéletben végzett munkád, ezek mind-mind fontosak, de egy kicsit beszélgessünk arról, hogy honnan is származol, mikor születtél, milyen családi háttered van, hogyan kapcsolódsz a megyéhez, a városhoz, és hogyan alakultak a tanulmányaid. Köszönöm a lehetőséget, hogy beszélhetek.
1950-ben születtem. Vagyok 75 éves vagyok az idén. Alsórajk. Ez egy kis falu. A szüleim ott dolgoztak helyben, az állami gazdaságban. Szerény körülmények között éltek, mindent megteremtettek a ház körül, a háztáiba, és a kétkezű munkájukkal. Innen indultam, és mind a hárman voltunk testvérünk, 2 öcsém, mindenkinek megadatott, és biztosították a tanulási lehetőséget. Sajnos azóta a szüleim is, meg az öcsém is meghaltak, de én büszke vagyok, hogy innen indultam. Láttam, hogy milyen volt egy kis közösségbe, egy nem jómódú, de mégis tisztességes családba felnőni, hogyan dolgoztak meg azért, hogy biztosítsák a feltételeket. Hát, utána elkerültem az iskoláimba. Meddig értél Alsórajkon? Alsórajkon 65. A szüleim utána is maradtak. Én Zalaegerszegi lettem, magyarul akkor 60 éve vagyok Zalaegerszegen. A Ganzba végeztem, mint technikus, és hát utána elkezdtem tanulni és dolgozni. Technikum után 69-ben én a Volánnál helyezkedtem. Akkor még Aköv volt, meg Tefu volt, ez volt az első munkahelyem. Meg az utolsó is, azt kell mondani. Manapság ritka? 2010-ig, 42 évig ott dolgoztam. Örülök neki. Autószerelőként kezdtem. Soha nem felejtem el, amikor azt mondta a főnököm, mint kezdő szakmunkásnak, hogy na most télen a hóba állj neki, és akkor a busz a teherautó alján javíts meg a szivattyút, amivel billenős autó éppen dolgozott. Soha nem felejtem el. Aztán művezető lettem. Mindig szerettem dolgozni az emberekkel. Volt, amikor 40 beosztottam volt, amikor 20. Ez azt jelenti, hogy valahogy ez bennem részben az örökségem, ahonnan indultam, részben pedig az a környezet, ahol dolgoztam. Művezetőként, aztán főművezető helyettesként. És a végén közben tanultam. A cégnél úgy fejeztem be, mint humán gazdálkodási főosztályvezető. Ez régen személyzeti, oktatás, szociálpolitika, minden beletartozott. Nagyon szerettem csinálni, tényleg mindig létszámgazdálkodás, bérgazdálkodás, oktatás, minden benne volt, kiválasztás. Sikeres évek voltak, de hát az élet, ez így ment tovább, munka mellett kellett tanulnom. Ezt már nem várhattam el a szüleimtől, hogy engem is főiskolán, egyetemen tanítsanak. 72-ben házasodtam, utána pedig munka mellett tanultam folyamatosan. Részben szakmai, ez Budapesten, műszaki tisztatanfolyam, utána Győrbe, akkor még főiskola, ma már egyetem, a műszaki tanári karon voltam, szakoktatóként, és utána elindultam Pécsre, Pécset pedig a egyetemen végeztem bölcsészettudományi karon humán szervezőként. Büszke vagyok, hogy utána olyan jól sikerült, hogy fölkértek oktatni Kaposváron, voltam óraadó, Szombathelyen, Zalaegerszegen, Székesfehérváron. Úgyhogy szerettem tanulni, oktatni emberek. És ez az oktatás, ez megmaradt bennem, hisz 1990-ben a Volánba kiszervezték az oktatást. Gépkocsi vezető oktatás, buszsofőrök oktatása. Ugye korábban a Volánnak 3400 fője volt, nem kis dolog volt, teherautó, rakodó, taxis, buszsofőr, autószerelő, lakatos, fényező, minden szakma volt. Kiszervezte a cég az oktatást. Megalakult az oktatási BT, ennek lettem a tulajdonos képviselőként az ügyvezetője. Majd 95-ben átalakult Kft.-b, és 2000-ben kiszállt a Volán, és magánszemélyek. 2 kollégám volt, akik sajnos azóta elhunytak, 3-an alakítottuk meg. Ez a Vox Kft.? Igen, ez már akkor még Volán oktatási Kft. Volt. Ugye miután kiszállt a Volán, azt mondták, hogy névhasználati díjat kell fizetni, nem szabad használni Volán nevet, magántulajdon volt,
és így lettünk Voks. Egy kicsit ebben benn van a Volán, oktató, képző, szolgáltató Kft. Úgyhogy hát 95-től ez oktatási Kft., 2000-től pedig már csak én vagyok. Sajnos a kollégáim meghaltak, most én vagyok az ügyvezető tulajdonos ennek a cégnek, sikeres, most is dolgozunk. Állandó létszám 8-10 fő, és körülbelül 15-20 fő oktatót foglalkoztatunk, akik részben megbízással, részben szerződéssel dolgoznak. Tehát ez volt az életem. Ez a gazdasági rész, a tanulmányom. Én úgy gondolom, hogy elvonatkozásban sikerült a céljaimat elérni. Szerintem sokan egyébként, hogyha most rád néznek, vagy találkoznak veled az utcán, akkor nem is gondolnák, hogy te 75 éves vagy. Mit gondolsz? Az, hogy egyrészt mindig a közért dolgoztál, másrészt az, hogy még 75 évesen is van életcélod, és viszed ügyvezetőként a Kft-t. Ez hozzájárul ahhoz, hogy fizikailag meg szellemileg is ilyen friss állapotban vagy? Igen. Én mindig azt mondom, amikor találkozok mással, hogy ez a bajom, az a bajom. Én mindig arra törekedtem, és most is, szellemileg, fizikailag, hogy nem hagyom el. Van, amikor fizika, ez már inkább visszaszorult, mert van Cserlapon egy kis területünk, ez zárt kert, van, amikor, de még most is metszek, néha ültetek, de már nem engednek nagyon füvet nyírni se. A másik pedig oktatok. Én most is szeretek oktatni, felnőtteket. Korábban vizsgáztattam is, de hát ezt most már törölték, középiskolába, technikumba, a kihelyezett főiskolai szakon, felnőtt képzésbe, szakmunkásokat, most pedig különböző vállalkozásokat, közlekedésbe dolgozó vállalkozásokat, taxisokat, gépkezelőket, nap mint nap. Sárvár Flex, Bicske Spár, mondok példákat, Pécs oktatás, ugye, Nagykanizsa, vagy éppen Molnak végzek oktatásokat. Tehát folyamatosan, akiket aztán vizsgáztatunk. Tehát folyamatosan van, de nagyon messze már nem igen engednek, mert hát volt, hogy Debrecen, mi volt még? Győr, Tatabánya, Üllők. Mondták oda, te már ne utazzál el. Mondtam, még bírom. Hát annak ellenére, abból érzi az ember néha, hogy eljárt az idő. De az, hogy szellemileg, fizikailag jó, de vannak olyan betegségek, amik mindig előjönnek, de hát oda kell figyelni. És úgy gondolom, hogy valahogy talán örököltem ezeket a géneket is, hogy bírom. De lényeges, hogy nem szabad fel, vagy én is leülhettem volna ezelőtt 10 évvel, és otthon üldögélek, sétálgatok. Nem. Benn vagyok a közéletben, napra készen vagyok információkkal, oktatások, képzésekben részt veszek, emegyek, levizsgálva 2 évenként, hogy vizsgabiztos lehessek, arra tanulni kell. És nem állhatok ki 25-30 felnőtt elé, hogy hülyeséget beszéljek. Tehát utána kell olvasni. Tehát talán ebből is adódik, hogy az ember nem úgy volt, hogy befejeztem, kidőltem, és akkor vége. Szerintem ez egyébként nekünk, a fiatalabb generációknak is fontos, abból a szempontból, hogy igenis, ahogy múlnak az évek, egy nagyon lendületes, hatalmas álmokkal telelévő fiatal is rájön arra, hogy igenis fontos ismerni az idősek véleményét, fontos meghallgatni az ő tapasztalataikat, tanácsaikat, mert a generációk mindig csak együtt tudják összerakni azt, ami jól működik. És hogyha vannak olyan, bocsáss meg, hogy így fogalmazok, idősek, akik ilyen állapotban vannak, mint te, akiknek van tapasztalata, meg egy olyan életútja, aminek alapján sok bölcs tanácsot tudnak adni, az szerintem nagyon fontos, hogy a mai fiatalok, vagy akár a középkorúak tudjanak együttműködni az idősekkel, és ezeket a tapasztalatokat igenis vegyék át. Én ezt a Város Idősügyi Tanácsának elnökeként is tapasztaltam, én személyesen is, hogy ez mennyire fontos. Viszont az zalaegerszegek meg azt láthatják, hogy nagyon sok helyen találkoznak a cégednek a nevével, emblémájával, logójával. Átgondoltad valaha is, hogy hány száz vagy hány ezer embert tanított a te céged? Hány embert néha úgy átgondoljuk, hogy évente, aki tőlünk kikerül, és úgy átmegy a mi képzési rendszerünkön, 2000-2500 fő.
akivel foglalkozunk. Tehát ez adminisztráció, oktatás, vizsgára felkészítés, vizsgaszervezés, sok minden. És ugye sokszor nekem is így van, amikor a kolléganőimmel, kollégáimmal leülök, átbeszéljük, amikor hibázunk, hogyan tudnánk fejleszteni, mit kéne másképpen csinálni. Arra büszke vagyok, hogy soha nem úgy gondoltam, hogy mindent én tudok legjobban. Olyan kollégáim voltak, meg főnökeim, meg beosztott, akivel nagyon jó volt együttműködni. Most is fiatalok vannak körülöttem, tanuljátok meg, bevezetem őket. A 2 fiam, aki szintén szakmabeli, igyekszem nekik átadni, besegítenek. Egyik ügyvezető, másik iskolavezető, de teljesen máshol dolgoznak, de hogy érezzék, hogy tenni kell, és azzal, hogy fönnmaradjunk, működjünk, fejlődjünk, ahhoz tényleg sok minden kell. Nem csak anyagi háttér, megfelelő gárda, szakembergárda, együttműködés, partneri kapcsolatok. Úgyhogy e vonatkozásban én úgy érzem, hogy nem vagyok olyan, hogy magamnak akarom megtartani a dolgokat. Megosztom, javaslat, vélemény. Igaz, néha észreveszem, hogy türelmetlenebb vagyok. Észreveszem, hogy miért nem csináljuk meg ezt? Ráérünk. Mondom, talán ilyenkor is mondom viccesen, hogy gyerekek, nem tudjuk, hogy még mennyi idő van vissza az életünkből. Szeretném, ha minden rendben lenne körülöttünk. Úgyhogy tényleg van ilyen. Említetted a fiaidat, a végén akartunk beszélni a családról, meg hogy most hogyan éltek, de egyébként az álmod, vagy az a terület, hogy ők viszik majd tovább ezt a céget? Mindenképpen szeretném. Ez ugye most már én vagyok a tulajdonos, valahogyan át kellene adnom. Már most a kisebbik fiam, aki Zalaegerszegen van, hát ő is 50 éves lesz, most 48 éves, ő besegít többször. A nagyobbik budapesti, ő is besegít. És jönnek az unokák. Majd valaki biztos átveszi, de a kollégáimra is jó szívvel tudom bízni, de a tulajdonosi, ügyvezetői dolgokat azért családon belül kell megoldani. Ezt csak azért kérdeztem, mert ezt a problémát, amiről most beszélni fogok, szerintem te is látod. Ugye úgy alakult a magyar gazdaság, meg az zalaegerszegi gazdaság sorsa is, hogy az 1990-es rendszerváltoztatás után jöttek létre sorban a különböző BT-k, KFT-k, cégek, akár részvénytársaságok, és ezt akkoriban jellemzően a 25-30-35 év közötti korosztály hozta létre. És ez pedig oda vezet, hogy miután most eltelt ez a 35 év 1990 óta, nagyjából ezek az akkori alapítók most egyszerre érik el ezt a 65-70-75 éves kort, és egyszerre szembesül egy teljes generáció azzal, hogy hogyan tovább családi vállalkozások. Működik-e egyáltalán az, ami nyugaton működik, hogy a generációváltás megtörténik, és van akinek továbbadni, ha van is, akkor átveszi egyáltalán, érdekli-e. Ez Zalaegerszegen most egy nagyon aktuális probléma, nagyon sok vállalkozásnál találkozok ezzel. Ugye te is ismersz olyanokat, most direkt a műsorban nem mondok neveket, de láttunk olyat, aki nem látta az utódját, és inkább eladta a céget. Láttunk olyat, aki hátravonult, és egy külsős ügyvezetőt bízott meg. Láttunk olyat, aki megpróbálta átadni, de nem sikerült. És láttunk szerencsére pozitív példát is. Szerintem a pozitívat megnevezhetjük. Én nekem például nagyon pozitív a Baki Agrocentrum, ahol Balakodó átadja. Hungáriát is van. A 3B-nél is nagyon jól működik, Nazzolinék, tehát van pozitív. A tiéd akkor remélhetőleg a pozitív példák között. Igen, szeretném. Tényleg, én azért 90 óta bent voltam ebben az egész átalakulásokban, amikor szétváltak nagy cégek, fölbomlottak, társaságok alakultak, fejlődtek. Van, ami megszűnt, van, amelyik fejlődött. És tényleg az a korosztály ma elért oda, hogy át kéne adni a feladatot. Egyrészt a fejlődés, a fejlesztés, az új ismeretek, meg a kor. És vannak jó példák. Tényleg nem akarok mondani, hogy látom, hogy szépen a gyerek viszi tovább, családtag, és van olyan is, aki azt mondta, hogy a fiam nem volt hajlandó, inkább elköltözött Budapestre. Ilyen is volt. És látom, hogy van olyan, aki azt mondta, hogy beszüntette, eladta, megszüntette. Biztos, hogy, és erre vannak tanulmányok, készítik már fel a vállalkozásokat, hogy hogyan adja át az utódnak a családon belül, vagy külsőnek, vagy eladja, vagy összevonja a céget. Én bízom benne, hogy nálam
folytatódni fog valamilyen módon, sőt, megtartjuk ezeket a pozíciókat, ha minden környezet úgy alakul, mert van Nagykanizsán és egy kirendeltségünk irodával, Zalaegerszegen is dolgozunk országosan megyébe, én bízom benne, hogy ez sikeres lesz. Ehhez sok sikert kívánok nektek. Az előbb emegettük a rendszerváltoztatást, ezzel most akkor egy kicsit már át is eveztünk erre a közéletpolitika vonalra, és hogyha megengeded, akkor ebben lassan bele is kezdenénk, hiszen szerintem majd a bennünket nézőket ezt fogják a legérdekesebbnek találni. Ugye említetted, hogy a te végzettséged alapvetően műszaki, illetve humán. Ezt szerintem, aki a közgyűlésben valaha veled dolgozott, azt látta. Látta, mert minden műszaki témára hozzászóltál, és nagyon felkészült hozzászólásokat, vagy javaslatokat fogalmaztál meg. A humán vonalat meg onnan láttuk, hogy mindig is szerettél emberekkel foglalkozni. És ez meglátszott a te támogatottságodba, illetve a választókerületedben való elismertségedbe. Mielőtt még a különböző ciklusokba belekezdenénk, először azt hadd kérdezzem meg, hogy a politika közelébe hogyan kerültél? Politika. Talán az indítatásom miatt is én akkor még a mikorosztályunk a 70-es évek, 80-as évek az egy közösség volt. Valahogy mindig úgy éreztem, hogy valahova kell tartani, valami közösséghez kell tartozni, ahol programok vannak, ahol jól érezzük magunkat. Utána, amikor az ember már kiöregedett a KISZ-ből, akkor én baloldali vagyok, és én hozzám a szocialista párt állt közelem. Én a szocialista párt alapító tagja vagyok, alapító kongresszusán. Azóta kaptam a baloldaliért emlékérmet is. Hű maradtam a baloldali elveimhez. Ez azt jelenti, hogy tehát 89-től szocialista párt alapító tagja vagyok. 92-től több évtizeden át voltam városi elnöke a szocialista pártnak, országos választmánynak voltam tagja. Úgy gondolom, hogy ez is valahova való tartozás jelentett. Vállaltam, most is vállalom. Így kerültem a politikába, és tényleg ebbe 94-től 98-ig, mint képviselő kerültem be. Tehát akkor is úgy gondoltam, hogy valahogy tudnék-e segíteni. Egyéni körzetbe indultam. 94-ben 3-szor egyéni körzetben nyertem, Ola, Platánsor, Gasparis út, az a rész, ahol a Volán volt. Megalakítottuk a településrész önkormányzatot Olába. Bárki jöhetett, segítettem, neki ez a problémája, neki az. Tehát valahogy éreztem, hogy működjön. Tehát innen indult a politika. Azóta is megmaradt, én most is baloldali vagyok, vállalom, szocialista pártnak tagja vagyok, nem hagytam ott, mondtam, ha én kilépek, vagy a párt megszűnik, akkor én már többet nem leszek párttag, attól én még baloldali gondolkodási érzelmi ember leszek. Tehát önkormányzat, településrész önkormányzat, és 94-től 92-től úgy már bekapcsolódtam a műszaki külsős bizottság, meg tanácsadó, és 94-től lettem képviselő. Bocsáss, még akkor mindjárt rá is térünk a ciklusokra. Nem véletlen, hogy téged ilyen pozitív példaként emeltelek ki, és az sem véletlen, hogy úgy fogalmaztam, hogy a baloldal talán legikonikusabb alakja vagy itt helyben, hiszen rendkívül sokan becsülik azt, a ti oldalatokon is, és a mi oldalunkon is, hogy történhetett bármi, te nem váltottál köpönyeget. Te végig ugyanaz az ember maradtál, és amit vallottál 90-ben, azt vallottad 2000-ben, meg most 2025-ben is. És ez szerintem becsülendő mindenképpen, hiszen az elárul valamit az ember jelleméről is. Így van. Azt jól értem, hogy akkor ugye az első ciklusban te önkormányzati képviselő még nem voltál, 90 és 94 között, hanem a külsős bizottságon keresztül kezdtél ismerkedni a rendszerre. Ugye most arra készülök, hogy végigmegyünk minden cikluson, és minden ciklusra egy kicsit majd emlékezzünk vissza, hogy te mit tartottál ott a legnagyobb problémának, a legnagyobb hibának, a te személyes sikerednek, hogy élted meg. Az első ciklusról különösebben még nem kell beszélnünk, ugye 1990 és 94 között volt az első önkormányzati ciklus, mindenki még kicsit tanulta a demokráciát, tanulta azt, hogy mit is jelent az önkormányzatiság, még nem is közvetlenül választottak akkoriban polgármestert, hanem még a testület választotta, ugye Bogár Imre volt az első a polgármesterünk, és mellette Müller Imre volt az alpolgármester, sajnos már egyikük sem él, és akkor még egy MDF kormány volt,
illetve a megyei közgyűlésben is más viszonyok voltak. De erről most nem kell beszélnünk, hiszen akkor ebben még sem te, főleg nem én nem voltunk érintve. És akkor 1994-ben lettél te először önkormányzati képviselő, ami a te politikai oldalat szemszögéből egy kicsit érdekesen alakult, hiszen 1994-ben, miközben hatalmas győzelmet aratott az MSZP, és aztán megalakult Horn Gyula vezetésével az MSZP-SZDSZ kormány, közben itt helyben az önkormányzati választáson Gyimesi Endre nyerte meg a választást, de úgy, hogy egyébként ő ugyan az akkori ellenzéki pártok közös jelöltjeként megnyerte a polgármesterválasztást, a testületben azonban MSZP, SZDSZ, kvázi a kormánypárttal egyező többség alakult ki. Igen. Ugye ez egy különleges helyzet, ami manapság is néha-néha előfordul, de ahol manapság előfordul, ott mindenhol azt látjuk, hogy abból feszültség van, abból csak veszekedés van. Én nem így emlékszem erre a 94-98 közötti időszakra. Igaz, akkor én még nagyon fiatal voltam, de ugye édesapám a Városi Tévénél dolgozott, és nekem már akkor is azt mondta, hogy abban a ciklusban itt Zalaegerszegen az ellenkező politikai oldalak próbáltak együttműködni, és inkább a város érdekében dolgozni. Ugye két helyben ellenzéki országosan kormánypárti alpolgármester volt, Kárászné dr. Rácz Lidia és Szalai Péter, egyikük MSZP és másik SZDSZ-es, és az is érdekes, hogy a megyei közgyűlésben is akkor az MSZP került többségbe, akkor pedig Varga László lett a megyei közgyűlés elnöke. Hogyan emlékszel az első ciklusodra? Még egy mondatban visszatérve, én 92-től lettem a városi elnök, és az előbbi baloldaliságomra visszatérve, szóval én mindig azt vallottam, emberek, valahogy az igazság, a segítőkészség, a szolidaritás, az együttérzés, ez motivált bennem. 94-ben, mikor megalakultunk, tényleg többség volt. Előtte az országgyűlési választáson az MSZP, SZDSZ majdnem 3/4 többséget szerzett a parlamentben, sőt, talán meg is lett volna nekik a 3/4, akkor ilyen idő volt. Akkor úgy volt, hogy valami ellen szavaztak, és nem az, hogy valamire, hanem úgy gondolták, hogy váltani kell a Antal kormány után. Itt ez később majd 2006 után, 2010-ben visszaütött. Igen, többségbe kerültünk 94-ben az önkormányzatba. Az, hogy a Gyimesi Endre lett a polgármester, az megint a személyeskedésnek lett a következménye. Mert nem tudott megegyezni a Bogár Imre, meg a Kremser Pista, hogy az MSZP adjon, vagy az SZDSZ adjon polgármester jelöltet. Ezért volt egy harmadik, és akkor volt a legszorosabb a választás, talán 2%-kal Gyimesi Endre lett a polgármester. Ilyen. Hát az az időszak, hogy mondjam, az volt a stabilizálása, megismerés, hogy akkor költöztünk a jelenlegi helyre. Előtte itt volt, ahol a városháza van a önkormányzat közgyűlésen, mi oda költöztünk már. Sose felejtem el, hogy nem volt semmi civakodás, csak egy példát mondok. Azóta elmúlt Szalai Anna Máriát javasoltuk a zsinagóga igazgatójának. Tehát nem volt az, hogy már az ellenzéki, ez meg kormánypárti szakember tenni akar a városért. Ez volt a szempont. Nem az, hogy melyik politikai hitvallása van neki. Nem az jelentette, és nálam se ez jelentette soha, hogy én most baloldali vagyok, MSZP-s vagyok, akkor városi vagyok, zalaegerszegi vagyok. Azt kell nézni, hogy tudok segíteni. Akkor is, ha kormánypárton vagyok, akkor is, ha ellenzékben vagyok. Tehát abban az időben költségvetés, rendbetétele, nagyon sokat vitatkoztunk, nem volt pénz, honnan vegyünk el, mire legyen, akkor jött a tévé. Én emlékszem a tévéhős korában, amikor a tévének pénze se volt kamerára, akkor még volános koromban mi vettük meg a kamerát neki, meg úgy tároltuk ezeket a dolgokat, támogattuk, hogy a tévé működjön. Emlékszem arra az időre. Na, hát voltak nagyon kellemetlen dolgok is azért abban az időszakban, ugye, hogy mondjam, ruhagyár. Nem akarok példát hozni, baromfi feldolgozó. Látszott, hogy problémák lesznek. Ugye egyből Magyarország független, megszűnt az állami, még nem alakult ki az igazi kapcsolat, a termelés, és ezek veszélybe kerültek. Butorgyár, baromfi, ruhagyár, zalahús. Ugye már akkor elkerült. Az első a ruhagyár, ami bedőlt. Mindig probléma volt, de igyekeztünk valahogy együttműködni, segíteni a polgármestert. Nem azt néztük, hogy te fideszes vagy,
mi meg MSZP-sek vagyunk, vagy SZDSZ-esek vagyunk. És ami nekem akkor nagyon jó volt, én a sportbizottság elnöke lettem. Ugye, akkor 13 első osztályú csapat volt. Olyan emberekkel dolgoztam együtt a bizottságban, mint a Langdodó, a Kauzli Józsi, a Panász Tóni bácsi. Vitatkoztunk mindig, mert mindenkinek volt egy szíve csücska, még sportágnak többet kéne adni. Ennek még adjunk, annak adjunk, meg annak. Jó, mondom, de nincs annyi. Akkor elmentem a Lídia volt a gazdasági ügyekért, meg a Bandihoz, Gyimesi Bandi. Kellnék pénz a sportra. Sose felejtem, szegény Kauzli Józsiban. Nem kapott elég pénzt az atlétika. Lecsapta az asztalt, fölállt, azt mondta, én ebben vitában nem veszek részt. Üljél le, Józsi, megbeszéljük. Mindenkinek jut, nem annyi, mennyit szeretne. Szóval ez volt az az időszak, amikor azt mondom, hogy próbáltuk tanulni a demokráciát, az együttműködést, próbáltuk meg a nehéz pénzügyi helyzet miatt mindenhol jusson. Az igazság az, hogy bizony akkor kellett volna több pénz. Kellett volna. Láttuk, hogy a gazdaság bajba volt, ugye nem volt megrendelés, nem volt termelés, nem voltak fejlesztések, és bizony akkor sokan kerültek az utcára abban az időbe, de voltak örömteli pillanatok is, azt kell mondani, mert akkor volt, hogy megkerestett a Flex, akkor még Flexon X, vagy a városvezetést, leültünk, Bandi, Lídia, én, mint ugye a bizottság, meg a frakciónak az egyik vezetője, mit tudunk tenni, hogyan, milyen támogatást, és elindult a gazdaság, és jöttek a lehetőségek a kisvállalkozásoknak, és beindult. Tehát azt tudom mondani, hogy akkor igaz, hogy többségben volt az kormánypárt, de itt a városban ez nem érződött. Országosan sokat tettek a akkori képviselők, a Herbert Feri volt a képviselő, a szlovén-magyar vasútvonal. Óriási vita volt, hogy merre menjen. Ugye Szent-Gotthárd fele, Zalaegerszeg fele menjen. Sokat tettünk utána már az én koromban, hogy melyik szakasz, melyik vonalat zárják be, melyiket kell fejleszteni. Tehát voltak feladatok, de ez a kiindulási helyzet volt. Akkor inkább a költségvetésen szoktunk vitatkozni. Nem kapott elég pénzt a média, az újságkiadás, innen is el kellett vonni, a sportra is kevesebb jutott. Valahogy megoldottuk. Nehéz volt, de megoldottuk. Igen, akkor ugye egy nagy szerkezetváltáson ment át az egész magyar gazdaság, mert te is utaltál rá, hogy megjelentek már az új multik, mint nálunk is a Flex, de ugyanakkor volt a 90-es évek első néhány évében a privatizációnak azért egy vadhagytása. Ugye tapasztaltuk, hogy a Zalatáj Pannontáj az francia tulajdonba került, a ruhagyár osztrák tulajdonba került, aztán a Köptex olasz tulajdonba került, tehát hogy ezek később azért valóban megbosszulták magukat, ezt később láttuk. Viszont te is utaltál arra, hogy voltak veszekedések, sokfélén gondolkodtatok az ügyekről, össze is szólalkoztatok rajta, de mindig egymásnak megadva a tiszteletet, és utána, amikor véget értek a viták, akkor ember az ember kezet fogott, és úgy álltatok fel, mintha nem történt volna. Talán egy kulisszatitkot ezzel kapcsolatban mesélhetek, mert ez később is jellemző volt meg a te idődben is, már amikor kezdtél, hogy lehetett akármilyen vita, nem csak a közgyűlésen, de mondjuk bizottságülésen is, de amikor véget ért, akkor utána a különböző pártállású emberek átmentek az egyik vendéglőbe, megittak egy pohár sört, beszélgettek egymással, és ez megmaradt szerencsére azóta is, és szerintem ez nagyon jó. Ez nagyon jó, és talán ez az zalaegerszegi emberek mentalitása. Hogy néha bekerült a politika, nagy politika a közgyűlésbe, de ez nem személyeskedés. Az, hogy én is védtem a politikai hitvallásomat, meg a másik oldal is. Nem ezen volt vitánk, hogy mi legyen a jó szám, hogy lehet, hogy azt a problémát én hogyan közelítem meg. Aki kormányon van, az pénzügyi szempont. Aki ellenzékben, az a kívánságát akarja megfogalmazni ebben. De most is így van. És tényleg volt úgy, hogy éjfélig volt akkor a közgyűlés. Volt úgy éjjel 2-kor vagy 3-kor mentünk haza. De akkor is, menjünk el egy sörre, beszéljük meg. Nekem azóta is többször, ha vitatkoztam az elmúlt 10-15 évben, de soha nem úgy, hogy megsértsek valakit. Szóval mindig tudtunk utána egymás szemébe nézni, leülni, beszélgetni. Nem csak a politikáról, arról is,
a városról, meg a családról, meg a környezetről, meg sok mindenről. Tehát nem. Szóval én úgy gondolom, hogy nem fajult el úgy, mint országosan ez. Én ott tapasztaltam olyan dolgot, hogy nem is köszöntek már egymásnak, elfordította a fejét, nem állhatott szóba vele, mert ő más párthoz tartozik. Ez nem. Ez városi szinten nem szabad ilyet csinálni. Én is így látom, nagyon egyetértek veled, mert a miénk az még pont az a méretű közösség, ez az 55 000-es város, ahol majdnem mindenki ismeri a másikat, de ha nem is, akkor van valamilyen kapcsolódás családon keresztül, baráton keresztül, és mindig elsősorban inkább azt tudtuk nézni, hogy mi az, ami összeköt, és nem az, ami szétválaszt. És emberek tudtunk maradni, és ez ma nekem nagyon hiányzik egyébként, helyben szerencsére nem, mert helyben erre vigyázunk, de nem csak én vigyázok, hanem ez mindenki múlik. Az, hogy ilyen hangulat van, az a mostani ellenzéki szereplőkön is múlik, és ők előttük is le a kalappal, ugyanúgy mindenki korrekten viszonyul a másikhoz. Inkább országosan hiányzik nekem ez manapság. Na de nem húzva az időt, ugorjunk egy ciklust. 1998-2002. Ez a következő ciklus, aminek az a különlegessége, hogy mi akkor ismertük meg egymást, mi akkor kezdtünk el dolgozni, bekerültem a hivatalba, én 2001-ben lettem a hivatal tagja, úgyhogy onnantól már hivatalosan is ismertük egymást. Édesapám révén nyilván előtte is ismertelek, de hivatalosan akkortól. Országosan győzött a Fidesz, az első Orbán kormány. A megyei közgyűlésben maradt továbbra is Varga László vezetésével az MSZP-SZDSZ koalíció. Helyben viszont nem csak, hogy maradt Dimesi Endre, hanem többségbe került a Fidesz és szövetségesei, hogy a Tombi Lajos lett az alpolgármester. Mi a emléked, mire gondolsz, amikor eszedbe jut a 98-2002 közötti ciklus? 98-2002. Ha most összehasonlítom a jelenlegi helyzettel, elindult valami a városba. Én akkor is a sportbizottságot vittem, de megpróbált akkor ugye a polgármester úr valamit pénzszerezni, fejleszteni. Talán erre az időre esik a Ficsó, fiatal. Igen. Ugye? Igen. Elindultunk, hogy valamit tenni kell, aztán később én a Szociális Lakásbizottságnak az elnöke, hogy tegyünk valamit az orvosi rendelőkkel. Elindítottuk. Egy orvos, egy rendelő akció. Próbáljunk valamit feltételeket javítani, hogy ne váltóműszakba ugyanabban a rendelőben rendeljen 2 orvos, hanem mindenkinek legyen egy rendelő. Sajnos aztán erre az időre előtt, hogy sok cég bezárt. Ez viszont nagyon kellemetlen volt, gondoljunk csak bele, jött az Zalausnak a problémája, Baromfinak a problémája, ami megszűnt, mert egy alugépgyár, abból vállalkozások jöttek, az működött tovább. Megszűnt a hűtőház, ugye később. Szóval látszott, hogy nem sikerült megtalálni a városnak azokat a fejlesztési, foglalkoztatási problémáit, tehát olyan üzemet telepítsek ide, föntartsam, működtessen, ami korábban jellemző volt a városra, mert akkor a mezőgazdaság, faipar, ugye bútorgyár, élelmiszerfeldolgozás jellemző volt a városra. Ez az időszak ilyen látszott, hogy valami elindul, de se országosan nem volt pénz, se helyben nem volt pénz. Próbáltunk a saját kereteink között dolgozni. Oktatás színvonal, egészségházi orvosoknak a dolga. Próbáltuk meg biztosítani a feltételeket. Én szerintem látszott, hogy ez a város többre képes már akkor, mint ami volt. Ehhez kellettek a kapcsolatok, ami még nem volt azon a szinten. 2002-ben te harmadszor is megnyerted az egyéni választókerületedet, és aki ismert téged, az pontosan tudja, hogy neked ez az egyéni választókerület, ez fontos volt. Fontos volt, és úgy is érezted, mint a sajátod jó értelemben. Te nagyon sokat foglalkoztál ott helyben az emberekkel, minden rendezvényen ott voltál, amit szerveztek,
és nagyon sokat lobbiztál a választókerületedért. Ezt pontosnak tartottam elmondani, hogy az, aki egyéni képviselő, az mindig látja egy szeretét a munka ezen részének is. Na de 2002-ben megint nagy változások történtek, hiszen 2002-ben ismét a MSZP nyerte meg a választásokat, megalakult újra MSZP-SZDSZ kormány, és Medgyessy Péter lett Magyarország miniszterelnöke. Azonban helyben megint valahogy máshogy történtek a dolgok, hiszen 2002-ben a megyei közgyűlést elvesztette az MSZP, Varga László helyett Kisboldog Zoltán most már Fidesz színekben lett a megyei közgyűlés elnöke, helyben pedig újra Gyimesi Endre lett a polgármester, és még nagyobb arányban lett a testületben ott a Fidesz és szövetségesei, ami, ha jól tudom, amiatt is volt, mert hogy a jelöléseknél MSZP, Baloldali Ifjúsági Társaság, BITES jelölés, tehát ott valami nem úgy alakult, ahogy ti szerettétek volna, és végül is ez is az oka annak, hogy még nagyobb többsége lett a Fidesznek. Így van. Így van. Tehát ez az időszak, ahogy említetted, szóval engem szerettek a körzetbe, de én mentem is. Tudtam, melyik házban mi a probléma. Oda tartozott Egerszeghegy egy része, a Lőtér fölötti rész. Meghívtak sokszor, Szüretre. Járda, út, közlekedés. Településrészű önkormányzat. Az ott lakók jöttek. Létrehoztuk az Olai Fesztivált. Tehát tényleg sokat dolgoztunk velük. Hát az országos politikában való igaz, hogy 2002-ben újra az volt, hogy váltani kell. És szerintem a 98-2002-es Fidesz kormánynak nem úgy sikeredettek a dolgai, és az emberek azt mondták, próbálja meg más. Ugye a Horn Gyula időszakában más volt. Horn Gyula után Medgyessy Péter olyan dolgokat tudott fölvázolni, amire azt mondták az emberek, hogy oké, adjunk neki bizalmat. Ott ültem egy olyan rendezvényen, hogy pedagógusok 50%-os béremelés, 13. havi nyugdíj, ugye részletekbe bevezetve. Akkor jól indult. Jól indult. A megyében elveszett. Hogy nálunk milyen baki volt, igen, én voltam a városi elnök, és kicsit úgy zavart is az a dolog, mert minden szabályosan történt, jelölő, szervények, aláírás, akkor még csak szervényeket kellett gyűjteni, lista. Közben kiderült, hogy voltak, akik mást gondoltak ebbe a dologba, és átírták a jelölőlistát. Ezért 2 egyéni képviselő lett, a Horváth Laci, a Kertvárosról, meg én, és a BICS listájáról pedig a Herbert meg a Lídia. Herbert Feri meg a Lídia jutott be, Kárászi László. Elvesztettünk 4 helyet. 4 helyet elvesztettünk, amit megkapott az akkor megalakult EZE, ők kerültek meg a Fidesz egyet. Tehát így vesztettük el akkor a pozíciókat. Kicsit kellemetlen volt, mert olyan emberek nem kerültek be, akikkel korábban is szívesen együtt dolgoztam. Hát ezek között volt a Mészáros doktornő, aztán a Tóci Zsuzsi, Horváth Miki, sorolhatnám, akik nem kerültek be akkor az önkormányzati testületbe, de ezért bekerültek olyanok, akik azóta is. Emlékszem, abban az időben alakult az EZE, és arra büszke vagyok, hogy abban te is emlékszel rá, hogy volt az MSZP-nek a szegfű rendezvényei, ahol összetudtuk, ezt mi alakítottuk meg először 92-ben, összehívtuk a városvezetőit, politikai szereplőket, pártok képviselőit, önkormányzatosokat, és ugye ott a Kugler Laci szervezte ezért. Ott szerve, amiből aztán kifutott, még most is működik az önkormányzatban. Hát a megyébe korábban jól koordináltak a Varga Laciék, akkor indították a Polgármesterek Szövetségét, és meg tudták nyerni választást. Hát a következő időszakban nem. Amit nagyon sajnálok, hogy aztán 2014 óta már nem volt MSZP-s megyei önkormányzati képviselő, valamilyen oknál fogva eltaktikázta ezt az egészet. Azért akár a Varga Laci időszakában, de beszéltünk akár azokról, nekik is van érdemük.
mert tettek valamit, koordináltak, szervezték. A Varga Laci időszakában elindult a stadion, amihez nekem is közöm volt, mint miniszteri megbízott voltam, akkori sportminisztériumtól, és ugye ezt a Varga Laci patronálta, menedzselte, én tartottam a kapcsolatot, elkezdtük az első ütemet építeni, amit aztán a harmadik ütemet már nem sikerült befejezni, azt már később a Fidesz kormány fejezte be a stadionépítési programba. Tehát voltak sikerélményeink is. Mindegy az önkormányzatban, ugye meséltem a önkormányzati bérlakásépítő. Akkor építettük a Csácsba, Övesfalvi utca, Laktanyába, aztán a Gasparics úton, aztán a nőtlen tiszti átalakítása. Tehát akkor épültek szociális bérlakások. Akkor épült az idősek otthona. És ebben a polgármester úrnak tényleg komoly szerepe volt. Ugye megszűnt a József Attila iskola. Emlékszem rá az első ciklus után, hogy iskolát zártunk be, óvodákat zártunk be. Mert nem volt gyerek, nem tudta finanszírozni a város. Így került bezárásra a Ötvös, a József Attila. Ezek az iskolák, ugye megszűntek. És sikerült ezt az iskolát átalakítani idősek otthonába. Ami nekem nagy problémám azóta is, hogy ez még mindig kevés. És ez kevés, ez pénzkérdés, akaratkérdése kell. Remélem egyszer eljutunk oda, hogy amikor ennyi rászoruló van, ennyi jelentkező van, hogy bekerüljön egy idősek otthonába, akkor lesz pénz, hogy megvalósítani. Tudjuk, akár magán, akár egyházi, akár állami, akár önkormányzati beruházásba. Tehát ez volt az az időszak, amikor hát úgy elvoltunk, érződött, hogy ugye 2004-ben csatlakoztunk az Európai Unióba, voltak már előzetesen pénzek, amiket le lehetett hívni. Voltak pályázatok, amiket már meg lehetett pályázni. Jöttek apró pénzek, sikerült vállalkozásokat pénzhez jutni, akkor főleg a kisvállalkozásoknak sikerült pénzt juttatni, akik tudtak fejleszteni, gépeket venni, képzéssel részt venni. Tehát ennyire volt sikeres ez az időszak 2006-ig. Említetted az idősellátást, nagyon fontos probléma szerintem, mert ahogy látjuk egész Európában, Közép-Kelet-Európában főleg, tehát itt Magyarországon is, azon belül Zalaegerszegen is, egyre inkább látszik, hogy van egy előregedési folyamat. Többen halnak meg, mint ahányan születnek, egyre nagyobb az idős generációknak a létszáma a városon belül is, és mind az egyházi fenntartású volt pajzsiskola, mind az önkormányzati fenntartású volt József Attila iskola. Bocsánat, én az ötös mondtam? A Pajzsra gondoltam. Pajzsra gondoltam. Köszönöm. És mind a kettőnél nagyon magas a várólista. Tehát előbb-utóbb nem csak Zalaegerszeg önkormányzatnak, minden önkormányzatnak és minden európai városnak ezzel a kérdéssel foglalkozni kell. De ez csak egy megállapítás volt, nekem 2 kérdésem lenne. Az egyik kérdésem az, hogy ez a rövidebb talán, említettél itt nagy neveket a te oldaladról, Varga Lacit, Kárászné, Rácz Lídiát, Horváth Miklós, Dóczy Zsuzsit. Az első kérdésem az, hogy mennyire tartod velük még a kapcsolatot? Hogy van-e, hogy még beszéltek, tudsz-e róluk, és gyors rögtön a másikat is fölteszem, mert ez a kisebbik kérdés. A másik pedig az, hogy bár akkoriban nyilván egy fideszes, egy jobboldali sok mindent mondott meg gondolt Mengyesi Péterről, de azért mai 2025-ös szemmel visszanézve, a mai politikai viszonyokat látva, hát majdhogy nem úgy kell fogalmaznom, hogy ő azért egy úriember volt ahhoz képest. Hogy élted meg, milyennek láttad az ő miniszterelnökségét, és hogy élted meg a bukását, és azt, hogy Gyurcsány Ferenc vette át a vezetést? De először akkor az első, a kis kérdés. Jó. Igen, vannak, akikkel tartom a kapcsolatot. Én továbbra is tagja vagyok a szocialista pártnak. Nincs napi személyes kapcsolatom, találkozunk, néha tudom, hogy vannak, jól vannak, megkérdezem, néha felhívom, de nincs személyes kapcsolat. Talán legjobb a Horváth Mikivel, Dóczy Zsuzsival, ővelük többször találkozom, beszélgetünk. Régiek közül a Szabó Katival, aki az első ciklusban volt képviselő, most is ott van az MSZP, a Herbert Ferivel, ugye Góra Balázsékkal, ővelük
Vajda Lacival, aki az első ciklusban képviselőtársam volt, ugye velük rendszeres a kapcsolat. Jó, nem úgy, hogy összejárunk, vagy találkozunk, de megkérdezzük, hogy vagy, beszélgetünk róla, hogy van a családod, gyerekek, unokák, minden. Ennyit, tehát a korábbi párttársaim, képviselőtársaimról. Van, akivel kapcsolat, van, akivel rendszeresen találkozom, de nincs olyan, hogy olyan baráti kapcsolat alakult ki, hogy olyan többször találkozunk, összejárunk, leülünk. Így csupán a pártosokkal, azért pártosokkal többször leülünk évente, beszélgetünk, megbeszéljük a dolgokat. Ez ennyi a kapcsolatról. A másik része Medgyessy Péter. Medgyessy Péter szerintem egy tehetséges volt. Látszott, hogy a gazdaságból és a világgazdaság összefüggéseit jól látta. Amikor megválasztották, látszott, hogy tudott érvelni. Látták az emberek, hogy ez az ember ez próbálja a gazdaságot, az országot rendbe tenni. 2002-ben ott voltam egy választmányülésen, amikor tényleg nem akarták. Akkor volt, hogy be kell vezetni a pedagógusoknak, a köztisztviselőknek, a nyugdíjasoknak a 50%-os emelést, 13-at elő kell készíteni. Tehát ő látszott, érezte, hogy van egy elvárás ezzel kapcsolatban. Őt mivel támadták? 3/2 volt. Igen. Ez volt akkor a fő téma. Utána, sose felejtem el, ott voltam Sőtörön, ahol volt kihelyezett kormányülés, ugye a Deák Ferenc születési évfordulója. Mi volt utána? Milyen drága volt az étel, meg honnan hozták az ételt. Ezzel támadták akkor a Medgyessy Pétert, meg hogy ő elment, és nem jelentette be, és Kubába szivarozott. Soha nem felejtem el, mintha ez lett volna a legnagyobb baja ennek az országnak, hogy a miniszterelnök ilyen. Jó volt, de olyan nagy volt a támadás, és azt láttam, hogy a politikai partnere is kicsit megingott. A bizalma. Az SZDSZ gondolom. Így van, nem állt ki. Ők is, hát igen, még bennük volt az a régi, hogy 3/2, régi rendszer, mi derül ki? Ugye ezért lemondott. Finoman nem szavazottak ki többséget. Akkor a frakció, 2 frakció. Nagyon sajnálom, én komolyan sajnálom a Medgyessy Pétert. Néha most meglátom, hogy szerepel a tévébe, ír valamilyen cikket, elolvasom, látszik, hogy értette dolgát. Utána jött a Gyurcsány. Ott ugye volt a Gyurcsány jelölt, meg a Kiss Péter volt. Soha nem felejtem el, ugye először a frakció mondta azt, hogy akkor váltani kell. Oda került a kongresszus elé, hogy Kiss Péter vagy Gyurcsány Ferenc. Gyurcsány Ferencet 92-től ismerem, akkor már járta a megyéket, akkor találkoztam vele, egy tehetséges vállalkozó volt. És akkor 2003 volt ez már, ugye, mert 2004-ben volt a vele váltás, hogy Kiss Péter vagy ő. Én azt mondom, hogy igazi baloldali az a Kiss Péter volt. Én a Kiss Péterrel nagyon jóban voltam, őt támogattam, ő többször volt itt Tegerszegen. Ő olyan volt szintén, aki egy baloldali, igazi, szociálisan érdekelt. Ő szeretett az emberekkel foglalkozni. Mi a probléma? Mi a megoldás? De a többség Gyurcsány Ferencet támogatta a kongresszuson, így ő lett a miniszterelnök. Később ugyanez lejátszódott a pártelnöki teendők között is. A visszatérek, Gyurcsány Ferenc tehetséges volt. Jó ötletei voltak. Talán a kormányzati munkája, az együttműködése a kormányzati körökkel, a többivel, az nem volt az igazi. És volt, akit maga mögé tudott állítani, ezzel megosztotta akkor a frakciót, és volt, aki nem, mert ő maradt továbbra is baloldali. Ő is tudott jó programokat, csak az volt, hogy nem értették az emberek, nem értették a frakcióba. Ma ez, holnap az, holnap után az.
Szóval nem volt az, ami kiszámítható, egyértelmű, amit majd a Fidesz mondott később, hogy ugyanazt mondja mindenki, ugyanazt a mondatot, ugyanazt súlykolom, mert az embereknek az agyába csak az jelenik meg, és az marad meg. Nem az, hogy ma ilyen ötletem van, holnap meg holnap után, és nem viszem végig a programomat. Mindegy jó volt. Így sikeredett, úgyhogy ő lett a miniszterelnök. Még előtte, mikor ő miniszter volt, sportminiszter, emlékszem, itt volt Zalaegerszegen, és akkor elvittük a Dózsába. Akkor azt mondtam neki, Feri, 2 dolog van, stadion, és a Dózsa sportcsarnok, hát akkor tornaterem. Igen. Nézd meg, nincs tornaterem. Ott még egy ebédre is meghívtuk a menzára, ezt kell megvalósítani. Megígérte. Az, hogy te valósítottad meg, ez neked dicsőség, ennek örülök, ő megígérte, valaki meg megvalósította. Ez a stadion elindult, azért, az szép folyamatosan elsültem, megvalósult, sportfejlesztések voltak, de van, ami csak ígéret maradt. Ez volt 2002-2006, szerintem akkor a Varga Laci volt országgyűlési képviselő, ő sokat tudott segíteni. Soha nem felejtem el, elmentünk hozzá segítséget kérni. Ő mindig azt mondta, nem, mi ne tegyünk különbséget, hogy ki milyen politikai állású, ne legyünk mások, hanem aki szakmailag megérdemli, ne azt nézzük, hogy ez most Fideszes, MDF-es, SZDSZ-es vagy MSZP-s. Szóval Laci ebben korrekt volt, és tényleg igyekezett a fejlesztéseket valahogy koordinálni. Ennyit tudok róla mondani, mert ugye korábban a Lidiáról ő a gazdaságért felelt, a város költségvetésért, nagyon szigorúan, keményen, sok vitánk volt vele, de őt is az vezérelte, hogy mi jó a városnak, a Lacit, hogy mi jó a megyének. Szóval ők meg így voltak lokálpatrióták. 2006-ban lehet, hogy gondolhattátok azt, hogy végül az MSZP jólóra tett, hiszen Gyurcsány Ferenc megnyerte újra a választást. Akkor úgy tűnt, hogy mégiscsak ez volt a helyes választás. Aztán utána a következő évek már egy kicsit másképp alakultak, és ezzel rá is térek erre a ciklusra, tehát 2006-2010, ami azért érdekes, mert a rendszerváltoztatás utáni történelemben először egy pártnak sikerül újra választatnia magát, tehát újra MSZP-SZDSZ van, Gyurcsány Ferenc a miniszterelnök, helyben viszont megint csak másként alakulnak a dolgok. Ugye a megyei közgyűlés marad Fidesz többségű, csak most már Manninger Jenő elnökségével, és Gyimesi Endrének az utolsó ciklusa következik, hiszen 60%-kal megnyerte az önkormányzati választást. Igaz, ugyanez az összödi beszéd utáni időszakra tehető, és teljes többségbe került a Fidesz, akkor már Fidesz-KDNP a testületben. És én is akkor lettem 2006-ban először önkormányzati képviselő, onnantól már ilyen módon is együtt dolgoztunk. Ennek is hát most már lassan 20 éve, hogy benn vagyok a testületbe, és az az érdekesség ennek a ciklusnak, hogy miközben te elértél a politikai pályád csúcsára, hiszen 2006-ban nem csak önkormányzati képviselő lettél újra, hanem parlamenti képviselő is lettél, tehát az életed csúcsára értél közéleti szempontból, közben mégis ebbe a ciklusba kellett átélned a pártodnak a válságát is, legalábbis országos szinten. Ezt hogy élted meg? Ez egy nehéz időszak volt, de ez egy örök élmény maradt nekem. 2006. 2006 április, országgyűlési választás. Ugye Gyurcsány-Orbán vita. Megnyeri az MSZP a választást. Én ott vagyok az alakuló frakcióülésen Összödön. Így ültem, ott ültek 3-an, én a második sorba. Összödi beszéd. Ugye akkor is úgy meglepetés erejével hatott a képviselőknek, hogy hazudtunk. Nem mondtuk meg, ami rosszul esett az ott lévőknek, hogy hazudtunk. Nem mondtuk meg az igazat még nektek sem, mint képviselőknek, hogy milyen bajba van az ország, hogy hitelt kell felvenni, mert a jövő hónapban nincs pénz nyugdíjra, meg a köztisztviselők fizetésére. Akkor sokan fölálltak, köztük a Toller Laci, aki pécsi polgármester volt, hogy Feri, te velünk se voltál őszinte. Ha ez így van, ha tényleg ilyen probléma van. És ez a beszéd akkor, ahogy kijött,
később. Erre a Fidesz nagyon szépen rá tudott rajtolni, tehát ott voltunk, akkor még úgy volt, hogy nagyon jól, szépen alakul a dolog, de ez a beszéd, ami szembesített bennünket azzal, hogy az ország nincs szuper állapotban. Akkor volt az IMF hitel, akkor kiderült, hogy üres a kassa. Na, képviselő lettem, aminek tényleg a csúcs. Sok jó embert megismertem, a Foglalkoztatási Bizottság tagja lettem, az Európai Ügyek Albizottság vezetője lettem, és a Gazdasági Közlekedési Bizottságban dolgoztam. Tehát mind olyan, ami közel áll. Foglalkoztatás, közlekedés, törvényeket írtunk, módosítókat adtunk be, dolgoztunk, ment minden, és közben jött a hideg zuhany, az összödi beszéd kiszivárogtatás, és az a négy mondat, mert az az összödi alakuló frakcióülés, ami 2 napig tartott, az sok másról szólt. De az, amikor soha nem fölálltak polgármesterek, hogy Feri, hát miért nem mondtuk el, mi most szembesülünk vele, ilyen bajban van az ország. Az őszinteség mindig jobb, amit én mindig életfeltételemnek, hogy légy mindig őszinte. Az jobban megbecsüli magát, vagy jobban jön, mint hogyha valaki füllent, vagy nem mond igazat. Úgy is kiderül. Na, jött az október. Ugye körülbelül április-májusban kijött az összödi beszéd, jött október önkormányzati választás. Előtte pesti események. Én még soha nem értem át ilyeneket, mint ami akkor volt. Soha. És nem is kívánom most, hogy ne legyen ilyen, neked se részed, meg senkinek a gyűlölet, a megosztás. Tudod, amikor mentünk be parlamentbe autóval, köpködték az autót, meg ütötték az autón tetejét. Meg a képeink ott lógtak a villanyoszlopon fölakasztva. Én, akit erről abszolút nem tettem, de szenvedő részese voltam. Vagy, ezt soha nem mondtam el, de most tényleg elmondom, hogy éjfélkor a lakásom előtt 10-12-en ordítják, hogy rágyújtjuk a házat, kinyírjuk a családod. Hogy rendőr állt 1 hétig, vagy ült az autóba ott. Hogy leveleket kaptam. Ez a rossz. De ez vissza is jött, mert jött az önkormányzati választás. Soha nem felejtem, megyek aláírás gyűjteni Platánsoron, a kollega rádióba hallgatja az összödi beszédet, mert állandóan ez ment. Mondja nekem, hát Feri, ezek után magát nem tudjuk megszavazni. Mondom, sajnos ennyit tehetek róla, közöm nem volt hozzá, de mivel a pártom elnöke ezt elmondta, ezért én is szenvedő alanya lettem ennek az egész folyamatnak, bekerültem az önkormányzatba. De az egyénit már nem nyerted meg. Mit? Az egyéni körzetet már nem nyerted meg? Nem, hát akkor kiderült, hogy... Csak listánk. Hát akkor már úgy volt, hogy taktikázás volt, minden vonat. 39 szavazattal kaptam kevesebbet, soha nem felejtem el, hogy utána mondják nekem, hogy hú, Feri, 50-en jelentkeztek be a főiskola kollégiumába, hogy ott szavaznak. Mondtam, ne foglalkozzanak, 39 szavazattal kikaptam, 50 érvénytelen szavazat volt, nem baj, képviselő maradtam, akkor az Európai Ügyek Bizottságának lettem a vezetője, itt az önkormányzatban. Hát, örülök neki, mert akkor eljutottunk testvérvárosunk a polgármesterre, a alpolgármesteret, urakkal, Szurguttól kezdve Marosvásárhely. Azt még nem is mondtam, hogy a Marosvásárhelyi kapcsolatot, ami előtt megalakult, akkor a sportbizottság elnökeként a Józsi Gyurival mentünk el Marosvásárhelyre, fölvenni a kapcsolatokat, kispályás fociba, és akkor mondtuk ott, hogy jó lenne ez a 2 város testvérvárosi kapcsolatot kössön. Örülök, hogy az létrejött, ennek már 20 éve is elmúlt. Jövőre lesz 30 éve. 30 éve, hogy ez a kapcsolat megalakult, hogy ebben részese voltam. De ugyanúgy Márl, ugyanúgy Kuzel, ugyanúgy Finnországban voltam akkor a gyimesi polgármester úrra. Nagyon jó volt. Tényleg örülök ezeknek a kapcsolatoknak, és ugye nagyon sajnálom, hogy most így alakultak ezek az ukrán helyzetek, mert akár a kárpátaljai, akár a herszoni testvérvárosunk is azért része a mi életünknek, hisz voltak itt, tőlünk voltak ott.
Úgyhogy így alakult, visszatérve a országgyűlési képviselőségem, tudtam segíteni. Miniszteri megbízottja voltam a stadionnak, a 76-os útépítésnek. Mondtam, hogy 2008-ban sikerült elcsalnom az egészségügyi minisztert, és végigjártuk a kórházat vele, hogy az a kórház megérdemli a fejlesztést. Uniós pénz 4,3 milliárd, amit később 10 évvel később lett befejezve, egyéb okok miatt. De ha akkor elkezdik, akkor lehet, hogy nem 8,4 milliárdba kerül, hanem mondjuk 5 milliárdba, és akkor is az volt, hogy még ez hiányzott belőle, még az hiányzott belőle. Na ne csináljuk meg, mert ez a kormány találta ki, majd ez a kormány, ez a párt fogja befejezni. Szóval ez az, amire nincs szüksége egy városnak. Mert ha azt mondjuk, hogy mindnyájan a városért akarunk dolgozni, akkor ne azt nézzük, hogy ki aratja le ezeket a babérokat, vagy ki adja át a stadiont, ki adja át a kórházat, ki fejezi be ezt és ezt az izéket, hanem a városé. Szóval így voltam 2006 és 2010 között, országgyűlési képviselőként eljutottam delegációval Írországba, eljutottam sokszor Brüsszelbe, úgyhogy örülök neki. Sikeres volt, de azt tudom mondani, hogy a politikai szembenállás megint rossz irányba megy a dolog, de soha ne jusson el odáig, hogy átmenjen gyűlöletté, hogy átmenjen valaminek a kirekesztésére, hogy utálják a másikat. Bennem megmaradt azok a, nem is tudom, olyan arccal, amikor ordított nekem, és köpködött rá az autóra, és ütötte az autó tetejét, mintha én tehették arról. Hát miért gyűlöl engem? Kicsit erre akartam pont rákérdezni, hogy többek között azért is, amit mondtál, meg nyilván a parlament egy más világ, én semmi pénzért nem lennék országgyűlési képviselő. Tehát engem az abszolút nem vonz és nem érdekel. Te viszont átélted mind a kettőt. Láttad azt, hogy milyen egy közgyűlésben dolgozni, normális emberi hangon, a másikat tisztelve, meg nyilván megélted egy más világot, ahol az ország minden vidékéről, résztetteiből jöttek parlamenti képviselők, ott már azért érződött nagyon a nagy politika. Nagyon. Most félretéve azokat a sikereket, még eredményeket, amiket elértél, hogyan tudnád összehasonlítani a parlament és az önkormányzati munkádat, és így utólag melyik volt mégiscsak a szebb? A parlamenti munka tényleg, ahogy mondtad, az egy csúcs volt. A parlamentben politikai szembenállás van. Egyik nem tudja elviselni, mind a másik, mert lehet politikai véleménykülönbség. Mondjuk az, ugye elfogadható, hogy egy költségvetést nem szavazok meg, de van elegáns tartózkodás. Mindig csináltuk sokszor Zalaegerszegen. Oké, miért? A fő céllal egyetértek, de lehet, hogy belül én mást képzelek el, mert más az én elképzelésem. De fönt, amikor a liftben nem köszöntek egymásnak, amikor szabályosan egy gyűlölködő megnyilatkozások voltak. Nem a lényeg, pólóba, mind ahogy most füstgyertya, zászló. Én ezeket elítélem. Ez nem való oda. A politikai véleményeket ütköztesse. De az a verbális, az a már tettlegesség is fajuló dolgokat, az nem való a politikába. Ide jutott a politika, hogy már akkora egymással szemben az utálat, a gyűlöletkeltés, a megosztás, ami nem felé. Nem jó. Nem jó. Nem jó. Az, hogy tényleg nem közben. Amikor megkérdeztem valamit, hogy miért kell neked mindig szídni a másikat? Azért, hogy amortizáljam. Ez a válasz. Na most itt látszott, hogy a politikai hitvallással ellentétben egy cél van. Működjön a város. Fejlődjön a város. Az emberek érezzék jól magukat. Feltételek, oktatás, szociális feltétel, egészségügy, rendben legyen. Arányos városfejlesztés, ezt te találtad ki. Nagyon jó ötlet. Arányos, hogy tudja a hatházi is, a neszelei, meg a bazitai is, hogy mit kell, hogy nekem is van szavam. Én is fontos vagyok a városvezetés, a képviselőnek. Az én utamat is csinálják meg. Az én világításom is legyen meg normálisan. Lehet vélemény, hogy melyik legyen előbb, mert nálam más a prioritás, mint nálad. Tehát ez nem jó. Ma azt látom, hogy országosan ez még nehezebb lett, még súlyosabb lett, nem tudom ez hova vezet,
hogyan tudják ezt a szemben álló felek, most már nem is mondom a pártok rendbe rakni. Helyben viszont azt látom, hogy más. Néha hiányérzetem van, mert most megmondom, hogy nézem a tévébe esetenként a önkormányzati közgyűlést, és amikor a polgármester mondja, van hozzászállt, nincs, szavazunk. Amikor 30-40 napi rendet 2 óra alatt letárgyaltok, emlékszem arra az időszakra, amikor 9-től este 10-ig voltunk, vagy délután 1-től hajnali 2-ig. Volt vélemény, és volt közös megállapodás. Volt. Most azt látom, hogy ilyen vonatkozás is. Ez 2 dolog. Nagyon jó az előkészítés, vagy a felkészüléssel van probléma. Én erre mindig büszke voltam, említetted. Ha fölvállaltam, elolvasom, utána járok. Az, hogy elolvasom, az egy állapot. Megnézem, hogy miért ez a határozat. Mi okozza, mi volt az előzménye, milyen következménye van neki. És akkor tudok érvelni. Meg azt is tudom mondani, hogy oké, nagyon jó, megvan, sikeres a hivatal munkája, a polgármester előterjesztése. Teljesen más. Ma itt nincs politikai szembenállás, még vélemény se sokszor. A városért dolgozik mindenki. Ez jó. Ez jó. Néha megjelennek bizonyos vélemények, ami kell is, mert a vita az szükséges ahhoz. A vita szükséges, de végén jussunk közös nevezőre. Amikor meg vége van, tudjunk fölállni, kezet fogni, meg egy pohár sört megint. Ez így van. Én úgy gondolom, hogy, és én mindig azért dolgoztam, amit nem tudtam ott elérni. Nem tudtam, én egy bizottságban dolgoztam, a Viglacival is dolgoztam együtt, a német, aki a vasvári polgármester. Vélemény Zsolt. Így van. A Nemzeti Bank elnöke ott ült a gazdasági bizottság, aki volt a Matolcsi úr velem szembe. Tehát nagyon sok emberrel dolgoztam. Ott még lehetett szakmai vita. Soha nem felejtem el én voltam a közlekedésért felelős, a Fónagy János képviselőtársam meg a Fideszben volt a közlekedésért. Amikor közlekedési témű tárgyú törvények voltak, azt mondja nekem, Feri, pedig a többségben voltunk. Ez így jó? Mondom, jó. Amikor én megkérdeztem tőle, hogy Janibá, ez így jó? Jó. Ő főleg a vasutat, én meg a kerekes közúti közlekedést passzonáltam jobban. De mindig meg tudtunk egyezni. Még a bizottságokban is volt véleménykülönbség, megegyeztünk, parlament elfogadta. Szóval azt látom, hogy ma nincsen. Nincsen. De hát azt tudni kell, hogy helyben azt tudtuk, hogy te tényleg mindig nagyon felkészülsz. Ez látszott a kérdésfeltevéseidből is, az interpellációkból is. Tehát mindig nagyon jó volt veled vitatkozni. Azonban azt is el kell ismerni, hogy igenis legalábbis Zalaegerszegen az egyes politikai oldalak a városért dolgoznak, és nekik is lehet jó ötletük. Úgyhogy nem véletlen, hogyha most visszagondolok az elmúlt ciklusokra, akkor volt akkor is, meg most is, hogy ellenzéki javaslatot én is polgármesterként befogadok. Mert miért nem? Olyat mondtak, amire mi mondjuk lehet, hogy nem is gondoltunk, és jó ötletnek tűnik, úgyhogy elfogadjuk. Szerintem ez máshogy nem megy. Tehát, hogyha tényleg azt gondoljuk, hogy a másiknak megadjuk a tiszteletet, és együtt dolgozunk a városért, akkor igenis meg kell hallgatni, nekik is lehetnek jó ötleteik, ez másképp nem. Csak ehhez fogadókésznek kell lenni. Ez benned megvan, hogy meghallgatod, azt is mondod, hogy nem, ezt is, hogy utána nézek, azt is, hogy befogadom. De volt olyan polgármester, aki ezt nem így tolerálta, elődöd, aki azt mondta, hogy nem. Nem. Szóval együttműködési készség is kell. Kompromisszumkűrő készség is kell, ugye, hogy én meghallgatlak. Nem úgy tekintek, mint aki ellenségem, vagy rosszat akar. Meghallgatom. Van be jó? Senki se tökéletes. Tudok olyat mondani, amiből ki lehet venni a jó oldalt. El tudok fogadni olyat, amivel teljesen nem értek egyet, de vannak olyan pontok, ami fontos nekem is, mert az én hitvallásommal megegyezik, az én felfogásommal. Azt támogatni kell, és ebbe városba most látom, hogy azért ez irányba mennek a dolgok. Az én időszakomban is a képviselők így nincsenek már olyan viták, már látták, hogy nem a politikai vitát nem itt kell lefolytatni, itt szakmai vita kell, érvelni utána. Amit hiányolok, nem. Tehát a képviselők felkészülése vonatkozásában, viszont ennek talán az igaz, hogy
Nagy az előkészítés, alapos az anyag, jó a polgármesteri előkészítés és a kompromisszumkészség. Most viszont pont az a ciklus jön, amire utaltál, hiszen a vége fele közeledünk, ugye 2010-2014. Te már nem vagy újra parlamenti képviselő, azonban újra bekerülsz a testületbe, viszont nagy változások vannak. Ugye 2010-ben kétharmados többséggel győz a Fidesz, a megyei közgyűlés továbbra is Fidesz-Manninger Jenő megyei közgyűlési elnök vezetésével, a városban viszont változás történik. Gyimesi Endre 16 év után országgyűlési képviselőként, miniszteri biztosként folytatja, és Gyukai Csaba lett a polgármester, én pedig mellette az egyik alpolgármester lettem. Nekem is nagyon nagy tanulópénz volt az a 4 év, erről mi más módon sokat beszélgettünk veled is. Hogy emlékszel erre a ciklusra? Azt érzékeltem, hogy a gyutai polgármester inkább politikai küldetést teljesített. Szóval látszott, hogy ő annyira nem akar a pártokkal, a különböző nézetekkel azonosulni. Ő, mintha valamit végre akart volna hajtani. Ebben az időszakban már lehetett pályázati pénzeket szerezni. Ezek nem igen tudtak jönni. Talán, ha most visszagondolok, hogy volt-e olyan projekt, ami abban az időben indult. Talán a Aquatermál program indul. Az 2007-es inkább az inkubátorháznak az egyik üteme. Inkubátorá első üteme. Meg igen. A dísztér. Igen, meg a dísztér. Hát a dísztérrel ugye volt a nagy vita, akkor már, hogy felújítás, mennyi kell, kivágjuk a fákat, ne. Valójában azzal egyetértettünk, hogy a díszteret meg kell újítani. De hogy mi legyen a funkciója, azon voltak viták. És abban mindig büszke voltam, hogy mindig voltak építészek a műszaki bizottságban. Városvédők. Meg voltak szakemberek, akik mondták, hogy ennek mi az ára, mibe kerül, hogy illeszkedik. Szóval, hát ez komoly lépés volt akkor, de úgy érzem, hogy jól sikerült. Most, hogy visszagondolok és mondok, de más nagyon nem tudok most elmondani abban az időszakból, mert lezárultak a szociális kérdések, az orvosi rendelő kérdések. Nagy cégek még nem települtek be, talán a kis vállalkozások fejlesztésébe elindult valami. Ugye, mikor képviselő voltam, mindig azt tartottam szem előtt, hogy az önkormányzat, illetve az önkormányzatnál lévő vállalkozások. Ha sikerült egy cégnek 5 millió pályázatot szerezni, örültem. Ha sikerült egy hátrányos helyzetű önkormányzatnak plusz 2 milliót adni, örültem. Mert akkor volt ez az önhibájukon hátrányos. Mindig jött a frakció, meg a kormány, hogy na, akkor ki az, akinek kell. Én mindig azt mondtam, mindenkinek kell. Mindenkinek. Ne azt nézik, hogy az Fideszes, ez meg MSZP, az meg DK-s, vagy éppen MDF-es. Mindenkinek kellett. Szóval ez az időszak úgy valahogy szerintem egy rövid időszak látszott, nem volt az a nagy konszenzus keresés. Én így érzem most utólag. És akkor így érkezünk az utolsó ciklusodhoz, ugye ez 2014-től 2019-ig, 4 év helyett már 5 éves az önkormányzati ciklus, akkor lettem én 2014-ben először polgármester, és te is bekerültél újra a testületbe, új alpolgármesterek kezdték meg a munkát, tehát a városban egy nagyon nagy változás történt. Nyilván országos szinten továbbra is Fidesz van, a megyei közgyűlésnél megint változás van, dr. Pál Attila lett a megyei közgyűlés elnöke, és nálunk a városban is változás történt. Én polgármester, Gecse Péter, és akkor még Tolvaj Márta, illetve Vadvári Tibor alpolgármesterek, ugye később jött be Bali Zoltán alpolgármester, és hát neked meg ez az utolsó ciklusod volt, ez az 5 év. Na erre az utolsó 5 évre hogyan emlékszel? Én akkor már gondoltam, hogy ez az utolsó, úgy is készültem, hogy hát egy bizonyos kor után az ember úgy gondolja, hogy jöjjön más, jöjjön fiatalabb, aki biztos valószínű, hogy jobban csinálja, mint én. Ezt legutóbb is elmondtam. Azért adtam át szívesen, hogy azt vártam, hogy nálam jobb legyen. Többet csináljon, jobban csinálja. Szerintem szemléletbeli változás történt az egészben. Látszott, ami megjelent. Pénz, kapcsolat, szakértelem, városért való elhivatottság, kapcsolat. Jelentős változás lett a most bocsánat, hogy így mondom, és a kormányzati kapcsolatokban.
jelentős. Városi érdekekből jöttek ide különböző lehetőségek. Városi érdekek. Pályázatok. Kialakult egy csapat, aki úgy gondolta, hogy változtatni kell. Új fejlesztések, beruházások. Ugye jöttek a szigetelési problémák, iskolafelújítások, orvosi rendelőfelújítások, óvodafelújítások. Jöttek szép lassan. Elindult a Dózsa iskolának a tornaterme. Óriási siker. Sportfejlesztések lettek. És ami a legfontosabb, közreműködéseddel elindult a tesztpálya program. Sokat vitatkoztunk. Nem akarom mondani, hogy Gyutai polgármester úrnál is vitatkoztunk, amikor a ledes világítás volt. Mi mindig mondtuk, hogy nem jó, így ki kéne. Jó, azt túlléptünk rajta. Itt viszont jött vásárlás, földcsere, fejlesztés. Vitatkoztunk rajta. Mert ugye akinek laikus azt mondja, húha, mennyire vettük meg a földet, mennyire adjuk el, bérbe adjuk, megvesszük. Az a lényeg, fejlesztés. Végre megjelent újra a városba egy szintlépés. Fejlesztés, szellemi, fizikai foglalkoztatás. Ugye, tudományos munka, tesztpálya. Azért ott kísérletezni kell, kapcsolatok az egyetemekkel. Győri Egyetem, Pannon Egyetem, Budapesti Műszaki Egyetem. Látszik, hogy a fiataloknak ez egy új lehetőség, ez egy pálya, tesztpálya. 40 milliárd. Még ezt is vegyük meg, azt is vegyük meg. Oké. Ott tartunk, hogy bővül, AVL, Bosch, teszt. Jött a következő, akkor már bővültek a cégek. Mondhatom a tejipart, tehát az alakót, akkor nem a tejipar, az alakót, a kenyér, ugye, és mellett a nyomda. Aztán megtelepedtek a vállalkozások. Pénzhez jutottak. Tehát ide kellett hozni a pénzt, részben jó pályázat, jó csapat kellett. Ehhez kellett alpolgármester meg szakértők a hivatalba. Kellett jó kapcsolat, minisztérium, akik megsegítettek. És kellett egy olyan elképzelés, hogy tudom, hogy mit akarok. És úgy gondolom, hogy amikor ezek jöttek, mi soha nem, mint akkor most mondhatom, hogy ellenzék, úgy soha nem mondtuk, hogy nem jó. Nem jó, mert szolgálta a foglalkoztatást, szolgálta a oktatást emelt szinten, igaz? Egészségügy, szociális. Amivel egy kicsit most se vagyok elégedett, de ezt tudom, hogy ez korlátos. Ez a városnak önmagának nincs pénze, a kormány ezt nem emelte ki, uniós pénzek nincsenek rá. Akkor legalább tudtuk, hogy ezeket fejleszteni kell. Utak, új utak meg, elkerülő utak épültek, cégeknek jutott támogatás, hulladékgazdálkodás fejlesztése, óriási fejlesztések voltak, és úgy gondolom, hogy ez az az időszak, ami sikeres. Sikeres volt abban az időszakban, amikor én képviselő voltam, emlékszem, hányszor kimentünk a tesztpályára. Itt mi fog épülni, miért kell ennyire megbenni, mit akarnak ide, mennyi állami támogatás, mennyibe kerül az önkormányzatnak, ki finanszírozza. Itt voltak a közlekedés változások, aminek én is részese voltam. Volt volán, aztán volt regionális, aztán lett volánbusz. Akkor helyi járat, ki csinálja, mennyiért csinálja, mit tudunk bevállalni, milyen szolgáltatást tudunk biztosítani. Az biztos, hogy minőségileg és mennyiségileg is változott a városba. Minden vonatkozásban, fejlesztések, oktatás. Hát még az egészségügy, az egy orvos, egy rendelő program megvalósult, de hát a kórházfejlesztés befejeződött, mégis a legnagyobb problémája az embereknek ebből van. Egészségügy, szociális dolog, oktatás. Szerintem az oktatással, azzal, hogy kikerültek az önkormányzat hatásköréből az oktatási intézmények, az nem jelentette, hogy a város magukra hagyta. És ebben neked komoly szereped volt, mint aki neked is közel a szívedhez állt az oktatás. Nem hagytam magamra a technikus képzést, a gimnáziumot, az általános iskolát. A fejlesztésekbe, a felújításokba. Ez mindig pedig nem kellett volna, azt mondtuk volna, ez az állam feladata, mosom a kezeimet, de mégis olyanok voltak, akik azt mondták, hogy ezt meg kell valósítani, és sikerült ehhez forrásokat szerezni.
Tehát ez egy sikeres időszak volt az önkormányzatban. Úgy érzem, hogy a csúcson kellett abba hagyni ezt a tevékenységet sikeresen. És azért ebben komoly szereped volt, a kapcsolat, az együttműködés és sok minden. Köszönöm szépen, de én mindig ilyenkor elmondom, hogy bár nyilván a polgármester aratja le sok esetben a babért, de ez nem egy one man show, tehát ez mindig csapatmunka. Hogyha nincs mellettem az alpolgármesterek stábja, ha nincsen mellettem a közgyűlés, minden egyes képviselő, nem csak néhány, mindegyik, a hivatal, meg úgy általában az zalaegerszegi közösség, akkor ezt nem tudjuk elérni, és talán ez vagy amire az egyik legbüszkébb vagyok, hogy ebben sikerült változtatnunk, hogy ha Zalaegerszegről van szó, abba össze tudunk fogni. Így van. Lehet köztünk sok vita, nézeteltérés, de önmagában, ha előre kell menni, abba sikeresek voltunk. Így van, de azért azt ne feledd, hogy nagyon fontos a szakembergárda melletted, az alpolgármesterek, ami szerintem most jó választás, és a kapcsolat. Szóval azért lásd be, ha nem fideszes kormányzat lenne, akkor nem lenne ennyi. Tehát akkor is kellene a kapcsolatot képíteni. Mondjuk ilyen helyzetben volt egy időben a Gimes Jenda polgármester úr is, ahol hát ez nem működött. Nem mindegy, hogy hátszél van, vagy ellenszélbe kell dolgozni. Mert ha megkérdezek egy kanizsait korábban, vagy egy szombathelyit, vagy egy szegedit, aki együtt tudott működni, sikeres volt. Ha kormányzati háttere volt, még sikeresebb volt. És azért fontos, hogy és ezt ki kell használni. Ez az érdem, ez nem elvitatható. Nagyon jól tudtad ezeket érvényesíteni, a városi érdekérvényesítés, a kapcsolat. Ami nem jutott Szombathelynek, jutott Zalaegerszegnek. Sokszor irigykednek, mert az ember jár az országba. Persze, mert nektek erre is van pénz. Mert a ti polgármesteretek el tudta intézni. Így van. Ő is egy felkészült jó polgármester, de nincs az a becsatornázás, ahonnan azt mondják, hogy na, még van ennyi pénz, ami megjelent zalaegerszegi fejlesztésre. 200 millió, 2 milliárd, meg 1 milliárd. Ugye, az ember a közlönybe olvassa. 25 év, negyed évszázad. Ez egy emberi életből is nagyon jelentős szelet. Innen visszanézve, megérte ez a 25 év? Tényleg emelt fővel tudsz rá gondolni? Igen. Sokszor elgondolkodom. 25 év. Úgy gondolom, hogy amit én megtehettem, azt megtettem. Nyugodt a lelkiismeretem. Sikeres életút van. És úgy gondolom, hogy ebbe közrejátszott a családom. Én kikerültem az önkormányzatból, utána még gazdasági bizottság tagja voltam. Aztán tagja vagyok most a Baleset Megelőzési Bizottságnak, a Közlekedéstudományi Egyesületnek. Viszem a céget a Kaszaházi településére, amit én alapítottam, vagy kezdeményeztem a megalapítását már a te polgármesterséged alatt. Annak is tagja vagyok. Tehát, és csinálom a cégemet. Nap mint nap csinálom a céget. Az biztos, hogy ehhez kellett egy bizonyos fokú áldozatvállalás. Szóval sokszor mondta a családom, akiknek köszönhetek sokat, hogy neked fontosabb volt a párt, meg az önkormányzat, mint a családot. Mert hogy miért nem mentünk ide nyaralni. Ők segítettek, és büszke vagyok rájuk. A kollégáimra, a környezetre, akik segítettek. Voltak nehéz pillanatok, amikor elgondolkodtam, hogy kell ez nekem? Szükségem van nekem erre. Mert a rossz indulat, az irigység, a gyűlölet, az bent van. És én azt látom, nekem azért tiszta lelkiismeretem, mert soha nem tudtam senkire haragudni, pláne gyűlölettel ránézni. Valahogy mindig emberi hangon beszélni, a problémát megoldani. És ugye ez kell egy családi háttér, kell egy nyugodt kör. És azt mondtam, hogy most 53 éve vagyunk házasok, és 2 sikeres fiam van, 5 unokám, 3 egyetemista, 2 gimnáziumba jár, és azt látom, hogy mindenki értékeli a munkát, mert tudja, hogy az elvégzett munka után van az a jutalom, meg amit elérek, a siker. Tehát nem úgy van, hogy beesik nekem a lottöltös, vagy meg kell dolgozni érte. És én egész életemben így voltam.
Amikor elkezdtem autószerelőként, meg amikor most majd befejezem a saját cégemnek az ügyvezetői feladatait, akkor is azt mondom, nyugodt lelkiismerettel, tényleg jól megcsináltam. Tényleg a közösségért dolgoztam, akár a városért 25 évig, és büszke vagyok, hogy azért a városért dolgozhattam. Arra külön, hogy kiváló emberekkel tudtam együttműködni és dolgozni, akinek mindegy egy volt a cél. Hogyan legyen jobb? Fejlődjön a város? Jobb legyen az embereknek? Jobb legyen az ellátás, szociális, oktatás, közlekedés? És ezért dolgoztam. Tehát soha nem az volt bennem dacból, hogy na azért nekem annak legyen rossz. Most a cég működésében is azt mondom, hogy hagyjam a másikat is dolgozni, meg hogy én is tudjak dolgozni. Nem kiszorítani kell, nem megsemmisíteni kell, hanem partneri együttműködés kell. És ez látom, hogy ez kell neked is, meg ez kell a városba is, hogy közösen együttműködve, partnerként, hogy nyugodt lelkiismerettel tudjak a tükörbe nézni, vagy amikor befejezem, akkor azt mondom, többségében jól dolgoztam. Köszönöm, hogy ezt elmondtad. Kívülről is így látszik egyébként, tehát hogyha mi most nézünk rád és az örökségedre, akkor a 25 év alatt te beírtad a nevedet a város történelemkönyvébe. Letetted a névjegyedet, országgyűlési képviselőként, de még inkább önkormányzati képviselőként, és büszke lehetsz szerintem erre a 25 esztendőre, hiszen a mai napig mindenki ismeri a nevedet, és egy olyan ikonikus alakja vagy a helyi közéletnek, akivel érdemes és láthatóan jó is a mai napig beszélgetni. Én nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Töltsél nagyon sok időt kedves feleségeddel, a gyermekeiddel, az unokáiddal, nagyon jó egészségben, mert az a egyik legfontosabb. Élvezd az életet, szerencsére vannak céljaid is, és bízom benne, hogy még sokszor fogunk ilyen jókat beszélgetni, és ezután is, bár mást gondolunk a világról, de Zalaegerszegről ugyanazt gondoljuk, és ugyanúgy együtt dolgozunk. Én megköszönöm a nézők figyelmét is. Most egy kis nyári szünetre fogunk vonulni, de ígérem, hogy szeptemberben újra kezdjük, és Kiss Ferenchez hasonló érdekes vendégeim is lesznek a közéletből, meg természetesen majd a sportból, a kultúrából és az egészségügyből is. Köszönjük szépen mindketten. Én is köszönöm a beszélgetést, a lehetőséget, és örülök neki, és büszke vagyok, hogy veled dolgozom. Köszönöm szépen, Feri.